mivel ilyen szarhelyzet jött össze, igen, akkor szerintünk a legrosszabb, aki volt, az volt a legjobb csillagos egész vacsoracsata. Ez itt az utolsó vacsora, és olyan fel, hogy többet már nem kell menni sehova, pedig itt még mennék még egyszer. Szerintem jobb volt még a brokkoli filmneves. ki nem tetszett annyira, mint a többi. Szóval... Akkor szerintünk a legrosszabb, aki volt, az... Szerintem mindenki nagyon jól tudott fizetni, csak a... Bocsi, szeretem titeket! Kettőt Ne haragudjatok! De jó, megvan a bajom is!